Na, sziasztok, én Tibi vagyok. Ez egy... Nem baj, na. Sziasztok, én Tibi vagyok. Ez egy... Fancy Craftos videó lesz. És a sorozat második része. Akkor kezdjük. Ja, vettem föl majd videót, csak eltűnt, és ebben nem láttátok azt, amikor befejeztem a házat. Na, most elmegyünk egy kicsit kalandozni, szétnézünk Word-on. Gomep Lajek gameplay-je. Most megnézed a videót? Nem. Abba... Csatlakozok a tévére. Ja, egyszer már csatlakoztam a ti tévétekhez, nem baj? YouTube-on aztán hozzá csak... Tényleg YouTube-ról mindig kettőször rácsatlakoztál. Kettőször. Honnan tudtad, hogy a miénk a LG Plus Smart? Hát könnyű. Na. LG Smart. Ja, bocs, hogy itt beszélgetünk, csak most... Közben milyen rákapcsolódott a tévénkre. Felszállok én Dubajra, tudom, hogy várnak már oda. És most ti akartatok bejönni? Hova? Nem, Ibolya mondta. Na, amúgy bocs, hogy beszélgetünk. Hát igen. Mostában nem tudok nyugodt környezetből fölvenni videót. Kis grófó. Jó, tudok ám. Csak most nem akarok. A tévén fog menni? Az úgy unalmas, mert akkor van miről beszélni, egyedül meg nem tudom miről beszéljek. Mert akkor hülyének néznek, hogyha csak úgy beszélek. Várjál már! Hiba történt... Rácsatlakozzak én? Nem kell, mert nem tudsz, mert hiba történt, DNS hiba. Ja. De én simán rátad. De mindjárt készen vagyok. Tényleg. Ezen a Word-ön már voltam, ott van egy havastáj. Figyelj, mibe? Csak ez egy másik játék, amit kb. Ugyanaz. Nem, amit nagyjából ez a készítő csinál. Na, mondtam, hogy itt lesz egy havastáj. Ja. Voltam már benne Pixie-Craftba, meg Fancy Craftba, a másikba. Nem ebbe. Ja, egy nagy csomó ilyen hülyeség van. Minecraftba. Na, Minecraftban nagyon nem akarok, mert akkor állandóan belecseg a hang, aztán Figyelj! nem jó. Ugye milyen jó betűk vannak, én imádom ezeket a betűket. Nagyon nem. Úgy oké, hogy nem látok semmit belőle. Igen, azért menők a betűk. Ja, jó van. Na, bakker, én meg itt eltévedek. Azt a... Kaptam egy asztali hegyezőt. Jó. Nem tudom minek. Na, kis grófó bulibáló, kis grófó. Halott pénz. Bulibáló. Tényleg ezt énekeltétek? Várjál. Ja. Hello, lányok, akiket várunk mi a széllel. Ja. Hello, lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello, lányok, minket izgat, hogyha néztek. Hello, lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Yo, hello Ági, mi a helyzet ráérsz? Vágod, hogy a sarkon van a legjobb kávé. Hello Isabel, can you ring my bell? Közel van a Betson, ne ugorjunk fel. Hello Snárika, kiszökült a hajad. A barna is tetszett, de így még rajom. Hello Júlia, elhagyott a Rómeó. Lehetek a labda, hogyha te leszel a Ronaldo. Hello Jasmin, imádom a nevet. Ne sírj hülyék után, inkább többet neves. Hello Evelyn, szálljunk le a keletin. Nézzük meg a világot, hogy élnek odakint. Hello Barbie, te vagy ez a Barbie. Megszorod a Gabriel, érdekel az Alvin. Hello Rebecca, ház volt a jelen, már Robiban lát. Nem vagy a buliban. Hello, lányok, akiket várunk mi a széllel. Hello, lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello, lányok, minket izgat, hogyha néztek. Hello, lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Izgat, hogyha néztek. 45-ös! Hello, yes, so you are a beautiful. Look at my book, make it.
legturvább ekkortál. Hello Tóri, olyan Ali vagy. Akarod érni, hogy kivelek meg annyira? Neked nem számít, és BMW, imádod a mávot tengernél, jó lesz majd Alika. Nem vagyok is foglalkozz meg, mert ilyen testet nem csinál a Photoshop se. Na, hogy kell feltenni YouTube-ra? Mindjárt megmutatom, csak várjál még, megy a videó. Ja, 5 percem megy még csak. Ott is Skelly. Menjünk oda, meg kell szerezni, vagy a csontot. Mobizen. Igen. Lépjél be. Igen. Passz. Nem van Gmail cím? Aha. Akkor jó. Csak nem tudom. Bogda Ibolya, melyik legyen? Ez lesz. Ezt elkezdtük, már mindegy. Na, create password, te csinálsz passwordot, amit akarsz, én sose használom. Jó, mondjuk... Jelszó? Ja, Hogy mi legyen? ja. Bármint, hogy mi anyának az e-mailéhez a jelszó? Nem, csak valami hülyeséget, én azt írtam be paprikás krumplihoz, cső. Hát mi, ebben nem kell, ez nem olyan, ebben nem tud senki más. De amúgy ebben nem tud senki más belépni, úgyhogy nem tudom, minek kell ez a jelszó. Na már van. Miért nincs ablakod? Mert még nem égettem ki izét. Miért? Na, itt. Kettőből kijön 2, meg Hat még itt egy ormot. szín. Akkor... Mi? Ez mit jelent? TV. Siess, meg kicsúszik a Mindjárt kezemből. várjál. Kicsúszik a kezemből a telefon. Mondd ide. Igen. Csináljak neked valami hülyeséget? Ja. Mi legyen? Jocika. Nem! Na, de siess. Mondjuk... Van. Gaba. Ronaldo! Confirm password. Jó, kész. Igen. Mondom kész. Ennyi. Mennyit kell? Kész! Siessünk! Nyomd meg a kész! Már hányszor nyomtam meg? Nem jó. Csatlakoztás töltő. Na, most az ablakot. Boldog vagy? Hát de... betörnek. Bocsi, ez hangos lesz. Kicsikém, pörög az észrét, exott a billityét, a piacét részrét. Hello Lilla, jól áll a készé, meg a többi száz, nagyobb a végz ki. Hello Farné, gyere vár a minibár, Robarosban együtt, mi Magda és Minibár. Hello lányok, akiket várunk mi szépen. Hello lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello lányok, minket izgat, hogyha néztek. Hello lányok, mert nekünk mi vagytok a péntek. Hogyha néztek, Csinálod? mert ti vagytok a pénzek. Hello, MS semmiről szól, a mes semmi. Senkinek nem igaz a feleség. Hello, Krisztina, csinálj nekem vacsorát. Utálom a kocsonyát, ne várj rá. Hello, Alma, menjünk el moziba. Várnánk a Godzilla, menjünk a moziba. Hello, Dora, mi a szitu, hogy vagy? Jó, ja, nem, mi a para mondjad. Hello, Éda, csináljunk egy képet az Instagramra fel. Na meg a Face-re. Hello, Violetta, nevedet úgy leírnám. Ha lányom lenne, simán őt is hívnám. Hello, Hédi, merre van a déli? Indul a vonatom, el kéne kísérni. Hello, Katalin, te vagy azért kedvesen, vitvesen. Imádom, ki szeretek is rendesen. Hello, lányok, akiket várunk mi szépen. Hello, lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello, lányok, minket izgat, hogyha néztek. Hagyjad, jó el! Mi vagytok a péntek. Jó, izgat, hogyha néztek. Mert ti vagytok a péntek. Hello, hello. La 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 la. Hello, hello. Hello. La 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 la. Hello, lányok, akiket várunk mi szépen. Hello, lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Lányok, minket izgat, hogyha néztek. Lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Jó, izgat, hogyha néztek.
Hallgassunk esemet. Az jó! Mi? Amit Esem. hallgattunk, esem. A Ninja. Vagy nem. Ja, a Ninja. Mutatom a fakkot, azt már hallottam. Az jó. Ja. De az Akkor melyik kicsit... indítsuk? Mutatom a fakkot. Nem, menjen már a Ninja. De... Látod, Eliz is tiltakozik. A Ninja fog menni. Akkor melyik legyen? Mi is annak a neve? Esem. Tudom! Jó van, bocsánat. Ott van. Milyen picsámat? Mi van? Mi? Kori. Nem vagyok vak, nem vagyok hülye. Tudom. Kicsit. Mutatom a fakkot. Azt akarom. Mutatom. Ez is jó. Mi van? Jó. Jó, nem menj. Összekevesz valakivel, nem véletlen akarlak. Beszélek, nem a falnak. Való leteretél már nem egy valit, nem is bánok. Csak engem hagyjál működni, hadd legyek már a szádon. Felesleges lenni az elérhetetlen. Az hogy egyedül nem megy persze attól függ kinek. De ha már kinéztelek, ne tedd magad a brigádba. Én elhozom azt, amit nem csak a kislányok várnak. Még ha a családom nem is bemutottak az ágynak. Nem szépítek sem mind a fontán, az így erre támad. Megszoktat új vezényás, csak fölök a szóba adja. Új vezet. Bejött? Igen, tessék. Nem tudom. Hát mondtuk, hogy menjen, de lehet, hogy most mennek már. Azt mondta, apa, hogy még mennek arról, de nem tudom. Jó, jó. Jó. Szia. Szia. Ja, mint bocs, hogy nem beszéltünk, csak telefonáltak. Papikás Jancsi. Pont olyan csörgette. Tök könnyen megcsinálom. Nem igaz, hogy nem tudom megcsinálni. Paprikás krumpli, Én már rég megcsináltam. Kösz. hány percre megy a videó? Paprikás 13. De mit írjak be? Paprikás Nem tudom. Ronaldo 1, 2, 3. Írj össze. Na jó, ennyi lett volna ez a rész. Én Tibi voltam. Sziasztok!